Emlékeztek a videóra, hogy karácsony előtt felmondtam a munkahelyemen? Miközben ezt tavaly elmeséltem nektek, ezt az ásványt mutattam be, ő a Főnix kő. A helyzet az, hogy annyira megtetszett nektek, hogy azt a kemény 3 darabot, ami készletem volt, rögtön fel is vásároltátok, vagy kértetek, hogy hozzak még. Na hát az ígéret szép szó, úgyhogy én el is csattogtam reggel a nagykertbe, ahogy azt megígértem, és hoztam nektek 2 különböző méretet. Úgyhogy jelenleg 5-6 centis, illetve 8 centis ilyen kis csúcsokat tudtok vásárolni a webáruházunkban. Jelenleg még sajnos nincsen annyi követőnk, hogy ki tudjuk tenni a linket ide a TikTok bióba. Ki van írva, és a Google-on keresztül tudjátok a Csodaország webáruház.hu oldalon megrendelni őket. A Főnix kő egyébként az átalakulás és az újrakezdés köve, szóval, hogyha te is ilyen nagy életszakaszváltáson mész keresztül, mint például egy új munkahely, vagy egy párkapcsolat vége, költözés, akármi, akkor nagyon jó társad lehet. Hát Csodaország webáruház.hu. Puszi!